Mennyei édesatyánk az Úr Jézus Krisztus által. Köszönjük a mai estét is néked. Köszönjük, hogy már vártál itt a pultnál, hogy élővízzel nyilván meg bennünket. Köszönjük, hogy Jézus Krisztus, hogy te minden akadályt át tudsz lépni, minden határt le tudsz bontani. Azt is, amit mi emberek építettünk, azt is, amit az ördög épített. És segíts, Uram, hogy határtalan szeretetednek befogadói lehessünk az ige által. Segíts, hogy azok a határok, amiket sokszor emberileg érzünk, akár a két gyülekezet között is, református, baptista vagy katolikus, vagy te tudod, itt vannak még közöttünk, akik valamilyen néven nevezhetnek. Mind egyre legyünk, te benned lehessünk, Urunk Jézus Krisztus. És akkor egymáshoz is egészen közel kell lennünk. Talán az emberek között is mennyi a zsák, mennyi az akadály, szakadék. És köszönjük, hogy már annyi mindent lebonthattál. Már ezen a héten is van. És kérünk, áld meg az ige hirdetőit, akik ma este közénk jött, és nem volt gát, és nem volt akadály, hogy átjöjjön hozzánk szolgálni a megérkezett kórustagokat. Áld meg, hogy tudják szólani a csodálatos, áldott égére, Urunk Jézus Krisztus. És teremts bennünk olyan szomjúságot, mint abban a sikárbeli samáriai asszonyban, hogy megértsük és elfogadjuk a te igénet. Hogy őszinte beismeréssel tudjuk megállani előtted. Lássuk meg azt, hogy igenis mi vagyunk a samáriaiak, akiknek szükségünk van rá, Urunk Jézus Krisztusunkra. Köszönjük, hogy jöttél, köszönjük, hogy itt vagy, köszönjük, hogy szólni akarsz rájuk is. Beszélgetni akarsz rájuk. Dicsőítünk ezért, Urunk. Amen. Isten igének a hirdetésére és hallgatására készülő
Egy a 152-es számú dicséretünk álváltozatának a 7. verszakát. 152. számú dicséretünk álváltozatának a 7. verszakát melyik prédikáltal szent idézett verséget Isten. Hallgassuk meg Istennek szent igéjét, amit János Evangélium a 4. részéről olvasunk, a 16. versről a 19. versre lezárólag. János Evangélium a 4. részéről, a 16. versről olvasom Isten igéjét, a 19. versét. A szent ige így szól hozzánk. Mondta néki Jézus: menj el, hívd a férjedet, és jöjj ide. Felele az asszony és mondta: nincs férjem. Mondta néki Jézus: jól mondád, hogy nincs férjem, mert 5 férjed volt, és a mostani nem férjem. Ezt igazán mondtad. Mondta néki az asszony: Uram, látom, hogy te próféta vagy. Ámen. Amen. Sok szeretettel köszöntök mindenkit az Úr Jézus Krisztus drága nevében, és külön kiváltságnak tartom, hogy újra együtt lehetünk, és együtt szolgálhatunk az Úrnak ezen az estén. Hálás vagyok azért, hogy évente megismétlődhet ez az alkalom, amikor közösen meglátogathatjuk egymást, egymás gyülekezeteit, Isten tiszteleteit, és szolgálhatunk az Úrnak. Ilyenkor lehetőségünk van szembesülni azzal, hogy a Biblián közös, és az üzenet, amit hirdetünk, az evangélium közös, és ez az, amiért imádkozunk, hogy az Úr nyisson szabad utat, adjon szabad tojást az ő üzenetének ma este is, szóljon hozzánk igéházva. Amit már megértettem és áttanulmányoztam a hetet kissé, a Samári asszony történetével foglalkoznak estéről estére, ennek alapján szól az ige hirdetés. És ma este ez a néhány igevers, ez a 4 igevers áll előttünk. Ugye azzal kezdődik a történet, hogy Jézusnak Samárián kellett átmennie, ezt a vidéket a zsidók el szokták kerülni, ők nem beszéltek a samáriakkal, és a samáriak nem beszéltek a zsidókkal, kölcsönösen gyűlölték egymást, és magát Jézus is, amikor nagyon meg akarták sérteni, és csúfolták, akkor azt mondták, hogy te samáriai vagy, és ördög van benned. Ezt olvassuk János Evangélium a 8. részének végén. Így tehát már érthető egy kicsit, hogy a samáriaiak azokat a kivetetteket, azokat a lenézetteket, azokat a bűnösöket jelképezik, amilyenek is vagyunk. Róluk van szó, amikor a samária asszonyról beszélünk.
Maradva csupán a 4 igeversnél 4 kép tárul elénk, vagy 2 pár tárul elénk, és ezt a 4 epizódot, vagy 4 esetet, vagy képet szeretném a közelebbről megvizsgálni. Először látjuk a szembesítést, amelyen az Úr Jézus fordul ehhez az asszonyhoz. Mondta néki Jézus, menj el, hívd a férjedet, és jöjj ide. Erre az asszony válaszát úgy nevezhetnénk, hogy mellébeszélés. Mert azt mondja, nincs férjem. Persze, valójában igazat mondott, de nem mondta el az igazságot, hogy van egy férfi, akivel együtt él, és akivel még nem is lépett házasságot. Csupán együtt élnek. De jellemző ez a samáriakra és a perecsényekre is, amikor a bűneikről van szó. A harmadik kép az úgynevezett lelepezés, mert az Úr Jézus nem mondja ezt annyiban, hanem azt mondja, hogy igazat mondtál, jól mondtad, hogy nincs férjem, mert 5 férjed volt, és a mostani nem férjem. Ezt igazán mondtad. És erre jön az asszony válasza, amit tovább folytathatnánk aztán a történet többi részével, amit úgy nevezhetnénk, hogy a felismerés. Azt mondja, látom, hogy te próféta vagy. Ott van tehát ez a férfi a kútnál, és azt mondja, hogy adj innom. És ezzel a Úr Jézus kezdeményezi a beszélgetést. És átlépett egy sor, leeresztett, lezárt sorompót. Milyen sorompókat lépett át az Úr Jézus? Hát átlépett először a földrajzi sorompót, hogy Samárián ment keresztül, mert ezt a zsidók elkerülték. Átmentek még a Jordán túlra is, csak hogy ne kelljen Samárián keresztül menni. Jézus nem került el. Aztán átlépte az etnikai sorompót, mert megszólította ezt a samáriait, akikkel a zsidók nem beszélnek. Átlépett egy kulturális sorompót, mert asszonnyal állott le beszélni, nyilvános helyen, még a tanítványok is csodálkoztak, azt olvassuk, ekközben megettek a tanítványai, és csodálkoztak, hogy asszonnyal beszél, mondja a 27. vers. Átlépett vallásos sorompókat, mert a kevert vallású Samária felé szolgált, ott maradt másnap is, meg harmadnap is, és történelmi sorompókat is átlépett, mert a történetük miatt voltak a Samária gyűlöletek. De nézzük meg ezt a 4 képet, amit említettem közelebb. Először a szembesítés. Mondta néki Jézus, menj el, hívd a férjedet, és jöjj ide. Ezt a beszélgetést az Úr Jézus kezdeményezi. Egy református lelkipásztor igenhirdetésében azt emelte ki, hogy olyan ez tipikusan, mint amikor egy férfi és egy nő találkozik. Találkozunk naponta az utcán, az üzletben, az iskolában, a munkahelyen, a templomban, és hogyan alakul a beszélgetés? Hova vezet? Mert az Úr Jézus kérésére, hogy adj innom, az az, hogy nem azt válaszolja, hogy igen, adok. Sem az, hogy nem adok. Sem az, hogy várj, azonnal merítek. Nem, hanem úgy tekinti, mint egy flirt szituáció. És kihívóan és számon kérően kezd el beszélni ezzel a férfival ott a kútnál. Egy ajtónyitás, ez valamilyen enyelvő játékra, amikor önmagát ajánlja, vagy tetszelegni akar, azt mondja, hogyan te zsidó részedre kérsz tőlem vizet? Hát a zsidók nem beszélnek a samáriakkal. Benne van a kacérsága és a kihívása, mintha azt mondanám, na mit szólsz hozzá? Gyere csak közelebb. De Jézus, akiről ez az asszony még nem tud semmit, nem tudja, hogy kivel beszél, nem úgy válaszol, ahogyan az asszony várta volna. Ha ismernéd az Isten ajándékát, hogy ki az, aki azt mondja néked, adj innom, bekérted volna őt, és adott volna néked élő vizet. Hát ez egy meghökkentő válasz. Nem erre várt, biztos.
mire vált? Tapasztalatai szerint bizonyára valami olyasmire vált, valamilyen üres bókra, valamilyen közeledő mozdulatra, valamilyen udvarjas semmiségre vált, hogy hát azért kérek tőled vizet, mert a kezedből illik ez az egyetlen vágya. És hogy te olyan kedves vagy, hogy fogsz adni neked, azért kérek tőled vizet. De nem így válaszolt az idegen. És az asszonyt ez zavarba hozta. Ez az idegen nem olyan, mint a többiek. Ezzel nem lehet úgy beszélni. De mégis folytatja fel, és azt mondja, honnan vennéd az élőviszet. Már nem mond már, hogy megmutattam, Jákónál, aki nekünk ezt a kutat adta. És így tovább. Ez egy újabb kihívás, újabb kacér támadás. De másodszor is másféle választ kap, mint amire számít. Mert az Úr Jézus azt mondja, hogy mindaz, aki ebből a vízből iszik, ismét megszomjazik. Valaki abból a vízből iszik, amelyet én adok néki, soha örökké meg nem szomjazik. Hanem az a víz, amelyet én adok néki, örök életre húzó víznek kulcsfejlesztő benne. Tehát ilyen például még nem talál. Ez nem úgy reagál az ő mondataira, vagy válaszaira, másképp néz rá, másképp beszél. És azt mondja, Uram, add nékem azt a vizet. De talán rájött azonnal, hogy butaságról beszélt, vagy nem is érti, hogy mit mondott, hiszen az az idegen nem arról a vízről beszélt, amit ő víznek nevezett, hanem valami egyébről van itt szó. De valahogy megpróbálja kivágni magát ebből a zavarából, mert hát párhuzamos vonalon haladnak, és ez a férfi nem reagál arra, amit ő nőként felvett őként. És amikor megpróbálja kivágni magát a zavarából azzal, hogy adj nekem abból a vízből, akkor jön a csattanó, a szembesítés. Mert ez az idegen azt mondja neki, a rendben van, adott. Előtt eredj, hívd el a férjedet és gyermekét. Na hát erre igazán nem vár, hogy ilyen szavakat nem várnak. Nem gondolta volna, hogy ide jutnak. Hogy ez az idegen oda nyúl az élete fájó sebéhez, fájó pontjához, az ő síralmához, az ő nyomorúságához. És megemlíti azt, amit ő titkolni akar. Jézus tehát mintegy szembesíti az asszonyt a legnagyobb bajával. És arról kezd el beszélni, amiről beszélnie kell, és nem engedi, hogy eltérítsék a beszéd szonalát egyéb irányba. Még ha szól erről vagy arról is válaszol a kérdésekre, de újra visszatér a lényeges kérdéshez. Hívd a férjedet, és gyertek ide. És erre az azt mondja, hogy nincs férjem. De lehet, hogy ezt már nem úgy mondta, mint az előbbieket. Lehet, hogy egy pillanatra megijedt, vagy a szemét is lesütötte. Mit válaszol? Hívjam a férjemet. Nincs férjem. Ez az, amit úgy neveztem, hogy mentélbeszélés. Mert szokott ez így lenni, hogy amikor szembesítnek minket a bűneinkkel, akkor mi megpróbáljuk kikerülni, megpróbáljuk kendőzni, elrejteni, kivagyalázni, olyan választ adni, hogy ne kelljen róla beszélni. Amit említettem, talán meg is ijedt, és már nem az a magát kellemető, hanem szomorúan mondja, mint egy kicsi, csepp, nyomorult ember, halálosan elvett lehető asszony, aki téli, tűző napon jön vizet meríteni, mikor mindenki hűsöl az árnyékban. Nem akar erről a témáról beszélni.
hagyjuk. De az Úr Jézus nem engedi meg, hogy elterelje a beszélgetést. Hogy például beszéljünk az imádlatról, hol kell imádni az Isten. Vagy beszéljünk arról, hogy messiás, hogy mikor jön el a messiás. Vannak teológiai kérdések, órákat el lehet róla beszélgetni, még egy samáriainak és egy zsidónak is együtt. De Jézus nem azért jött, hogy erről beszélgessen vele. Gondoljuk végig a történetet. A tűző napon jön az asszony korsóval a vállán, mert ha üres volt a korsó, általában vállon vitték, ha tele volt, akkor már fejjel vitték. Nincs senki más az úton, csak ez az egy asszony. De ő éppen azért jön ilyenkor, hogy ne kelljen találkozni senkivel. Nem jön este vagy reggel, mert akkor sokan voltak. És ott a pultnál ott szoktak beszélgetni, megosztani egyet és mást, és akkor ők is megszólják, hogy ő egy olyan asszony, pekkálnak róla, hát ő ezt nem akarja hallani. Ebből neki eleget. Neki ez nem kell. Inkább jön a déli órában, amikor nincs ott senki, tudja, hogy nem kell találkozni senkivel. Kerülj a társaságot. Mert hát neki kijutott az életből. Nem csak az, hogy a férfiak és gonoszok. És szemében is, a háta mögött is mind róla beszélnek. A saját bűneikről meg nem beszél. Pedig lenne bűnük nekik is, csak az a helyzet, hogy másoknak sikerül titokban tartaniuk a bűneiket. Míg az ő bűneit beszélni az egész falu. Róla beszél mindenki. Hát ne beszéljenek. És olyan időszakot választ, amikor nem kell erről beszélni. Mikor leeszi a medrét, vagy odaér a pulthoz, akkor látni még sincs egyedül. Azt olvassuk, hogy az Úr Jézus az utazásra elfáradva azon volt leült a forráshoz, mintegy 6 óra volt, tehát déli 12 óra volt. Azelőtt vizet kér, aztán kíván neki élővizet. Mikor kéri az élővizet, akkor feltételnek szabva, hogy hívd a férjedet. És erre ad egy ilyen kitérő választ az asszony, hogy nincs férje. Mert ő kikéri magának, a magánéletéhez ne nyúljon senki. Erről ne beszéljen senki. Erről ne beszéljünk. Inkább választunk egy vallásos témát, bármilyet, arról beszélhetünk. Meg is próbál felvetni egyet vagy másikat, hát akkor erről beszéljünk. De Jézus nem engedi, hogy eltérítsék a lényeges kérdését. Hát ilyenek vagyunk emberek. És ilyen a mi Istenünk, hogy minket szembesíteni akar a bűneinkkel. És nem engedi, hogy kikerüljük ezt a kérdést. Nem lehet másképp megférni. Csak úgy, ha szembesülünk a bűneinkkel. Pünkösd napján is ez történt, amikor Péter prédikált, és azt mondta, hogy ti azt a szentet és igazat gonosz kezeitekkel megragadtátok, és keresztre feszítettétek. És amikor ezeket hallották, szívükben megkeseredtek. Mintha egy éles kés forgattak volna szívükben. Magukra is lehet. Nem mondták, hogy nem igaz. Ezt tettük mi. Most akkor mit cselekedjük, Atyánk és Én? Emlékezzünk arra, hogyan vezette az Úr megtérés Dávidot. Mert a mások bűneiről beszélni sokkal könnyebb. Úgy, hogy elküldi a profétát, és a proféta mond neki egy kitalált történetet. Hogy egy gazdag ember, aki utazó vendége érkezett, és mikor annak lakomát készített, hát nem akarta saját báránykái közül, volt neki nyája, gulyája, mindenből várhatott volna, de elvette a szegény ember kicsi báránykáját, akinek az volt az egyetlen, kebrén aludt, a tenyeréből evett és ivott, és így tovább. Elvette és azt főzte meg. És felgyerett a Dávid haragja. Halálnak fiad az ember. És a bárányért védelmét kell adnia. Tudjátok, mi volt Nátán válasza, ugye? Elmagad az ember. Róla van.
szembesítette a bűnével, nem engedte, hogy mellé beszéljen, és utána leleplezte. Te vagy az ember. Azt olvassuk János első level első részében, ha jól emlékszem, a tavaly volt róla szó. Ha megvalljuk bűneinket, hű és igaz, hogy megbocsássa bűneinket és megtisztítsa minket minden hamisságtól. Példabeszédek könyve 28. részében azt olvassuk, aki elfedezze az ő vétkét, nem lesz jó dolga, aki pedig megvallja és elhagyja a irgalmasságot el. És Jeremiás könyve 3. részéből is idézem a 13. verset. Csak hogy ismerd el hamisságodat, hogy hűtlenné lettél az Úrnak te Istenedhez. És az én szomra nem hallgatsz. Ezt mondja az Úr. Szembesít, nem engedi, hogy az asszony mást mondjon, mint amit kell, és lelentet. Mert amikor az Úr Jézus azt mondja, hogy igazat mondtál, 5 férjed volt és a mostani nem férjed, akkor szinte megfagyott a levegő. Egy néhány másodpercig talán nem is rémult az asszony. Nem tudott szólózni. Hát mit mondjon el? Én is lelepleztem. Említettem, hogy ez alapvetően szükséges a megtéréshez, mert ha megvalljuk mindenket, ahhoz fel kell ismerni, be kell ismerni, meg kell vallani, világosságot kell hozni, ki kell derüljön, és addig Dávid is mindent megpróbált, hogy nehogy kiderüljön, nehogy megtudják. Hozatta Úriát, intézte, leítatta, levelet küldött, nehogy kiderüljön. De csak kiderül. És ha szőnyeg alá söpörjük a szemetet, azzal nem oldottuk meg. Előbb-utóbb érződni fog a bűnzet. Megrothat. Megfertőzi az egész szobát, és az életünket is. Ha rejtegetjük a betegségünket, azzal mi nem gyógyulunk meg. Azzal csak a halálos ítéletünket írjuk alá. Ez a történet tehát ebben a néhány igeversben arra tanít minket, hogy alázkodjunk meg és ismerjük be. Aki megalázza magát Isten hatalmas keze alatt, Isten azt felemeli, felmagasztalja. Ez történik ezzel az asszonyon is. Hallottam egy evangelizáló alkalommal, amikor az imádkozásra került a sor, egy bácsi a hátsó sorban nagyon őszintén kezdett el imádkozni, biztos megérintette a szíve. És azt mondta, ó Istenem, én olyan bűnös ember vagyok. Tehát biztos megijedt, hogy mit mondott. Azzal folytatta, de hát kicsoda nem bűnös. Persze, kicsoda nem bűnös. Az egész sikár minden lakosa bűnös. De most nem róluk van szó, hanem erről az egy asszonyról, akinek ez a nyomorúsága, ez a baja, ez a bűne van. És az Úr Jézus meg akarja szabadítani, ki akarja emelni, helyre akarja állítani. Hogyan lehet? Beszélgetnek, mert kezdeményezte, azért kezdeményezte, hogy megszabadítsa. Ad indok. Hogyan kérsz tőlem vizet? Zsidó létedre, ha ismernéd az Isten ajándékát. Megkérted volna. Adok volna neked élő vizet. Az élő víz az forrás jelent, amely nem akad ki soha, ahonnan mindig van utánpótlás, és az asszony azt válaszol, hogy ne jöjjek, ne kelljen ide jönnöm meríteni, add nekem azt a vizet. Véglegesen oltaná a szobrod a szomjamat. Hívjuk a félredet. Nincs félredet. Az Úr Jézus azt mondja, hogy igen, mert 5 férjed volt, és a mostani az nem férjed. Ez csak egy ügy, csak egy olcsó kifogás, még akkor is, ha egyrészt igaz, nincs férjed, ahogy manapság mondanák a magyarok,
élettársa. Élettárs kapcsolatban él. Igen. Az Úr Jézus azt mondja, hogy itt van a baj. Jobban ismerlek téged, mint az egész életed. A próbálkozásaidat, de hogy mennyire vágysz a boldogságra, mennyire szeretnél tisztességes életet élni. Aztán mennyire hiányzik az öröm a szívedből, annak ellenére, hogy tudod, hogy kell megszólítani a férfiakat, hogy hódíthatod, vagy szédítheted meg őket. Mégis halálosan fáradt, magányos lélek vagy, és jobban ki van száradva a lelked, mint a sikák kora a déli tűző napon. Ismerlek. Tudom, hogy ki vagy. Sötét múltával innen a hirtelen szegénység és egyenes szembesítésre nem várt az asszony, és bizonyára elkoborodott és elcsodálkozott, rájött arra, hogy Jézus mindent tud, Jézus mindent lát. Előtte nem lehet titkolni el. És nem csak azt látja, hogy mi van a múltjában, azt is látja, hogy mivé lehetne sörgedező, élő vízzé lehetne az élet. Gyümölcsöző élete lehetne, boldog lehetne. Ezért kezdve el beszélni aztán Istenről. De most látja, hogy az egész élete elrontott, nagy szemét rakás, egy romhalmaz, egy nagy melléfogás, egy keserves kiáltás. Testvéreim, Jézus nem fogadja el, ha mi kitérő választ adunk, amikor ő szembesíteni akar a bűneikkel. Elvárja, hogy itt gondolkozzunk el. És újra meg újra visszavezet arra a pontra, ahol ezzel kell szembenézni. És amikor ennek az asszonynak az Úr Jézus azt mondja, hogy igazat voltál, mert 5 férjed volt és a 6. nem az, akkor jön ez a csodálatos mondat, ezzel kezdődik már a változás az asszony szívére, amikor azt mondja, hogy Uram, látom, hogy te próféta vagy. Többféleképpen nevezi meg az Úr Jézust, és ebben a megnevezésben fokozatosság van. Először csak úgy tekint rá, mint egy zsidó emberre. Te zsidó létedre kérsz következet. Ennyit lát. Aztán, amikor leleplezi és szembesíti a bűnével, akkor azt mondja, látom, hogy te próféta vagy. Hát a próféta is ember, de mégis több mint egyszerű ember, mert az Isten ember. Aki megmondja mindazt, amit mások nem láttak, mert az Isten kijelenti neki. Úgy beszél Jézus, mint Isten ember, mint a próféta. De ez még mindig nem a megérkezés. Mert tovább kell vezetnie őt Jézusnak. Amikor beszélnek az imádatról, hogy hol kell Istent imádni. Mert ezt magyarázza az asszony. Mondd már meg, melyik az igazi vallás? Hogy itt a Garizim hegyén, vagy ahol a zsidók mondják, hogy Jeruzsálemben. Ott kell, vagy itt kell? Az Úr Jézus azt mondja, nehogy azt mondd már nekem, hogy ez a te legnagyobb bajod, hogy nem tudod, hol kell imádni az Istent. Mikor te nem imádod se ott, nem imádod se itt. Nem mondd, hogy őt akarod imádni, amikor az életed így néz ki. Ne elvi kérdésekről vitatkozzunk. Térjünk vissza a gyakorlatra. Hogy is van a mindennapi életben a gyakorlatban? De amikor szembesíti őt az életével, megmond neki mindent, amit cselekedett, az asszony szívében akkor gyúl a szikra, amikor Jézus kijelenti magát neki, mert azt mondja, hogy tudom, hogy Messiás jön, aki elvezet minden igazságra. Én vagyok az, aki veled beszél. És
ennél a pontnál döntés elé állította, hogy hiszi ezt, vagy nem hiszi. Fogadja ezt, vagy nem fogadja. Ha fogadja, minden megváltozik. És fogadta. Még a korsóját is ott hagyta. A régi életének a szimbóluma lett az a korsó ott a krucnál. Nem volt többé rá szükség, mert az élete lett frissebb, bugyogó forrássá. Nem kell korsó. Ment vissza a városban, hirdette azoknak a pletykáló szomszédasszonyoknak, hogy van valaki a krucnál. Felkereste a férfiakat, akiket ismer. Gyertek, jöjjetek, megmondott nekem mindent. Nem ez a Krisztus? Én hiszek benne. Többiek azt mondják, hogy nem a te beszédedét hiszünk már. Mi magunk meggyőzünk. Jézus követője és Jézus követe lesz a faluja számára, ige hirdetője. Örömhírt hirdő, béke követ. Hirdetve, hogy a szabadítók elközelkednek. És ez a folyamat, először egy zsidó ember, azután egy próféta, azután a messiás, a többiek azt mondják, a világ üdvözítő. Mi magunk látjuk, mi tudjuk. Ebben részesülhetünk mi is. Ne csak egy ember vagy egy nagy tanítót látunk Jézusban. De a személyes üdvözítőnk megváltónk akar lenni, aki az életünket megváltoztatja. Azt olvassuk, hogy az Úr Jézus első prédikációjában, Lukács evangélium 4. részében azt olvasta, hogy az Úrnak lelke van én rajta, hogy a töredelmes szívűeket meggyógyítsa. Az Úrnak lelke van én rajta, hogy a töredelmes szívűeket meggyógyítsa. Hát ezt cselekedte ezzel az asszonynal. És ezt akarja tenni velünk is. A töredelmes szívűeket felemelni, meggyógyítni, helyreállítani, hogy újat kezdhessenek, hogy Isten dicsőségére folytassák az életüket. Az Úr segítsen elvezetőket. Amen. Kegyelmes Istenünk, köszönjük, hogy mindjárt úgy jöhetünk hozzád, ahogy vagyunk. Nem kell semmit szépítenünk magunkon, te nem szaksz feltételeket, nem kell teljesítenünk semmit, hanem hozhatjuk magunkat úgy, ahogy vagyunk. Köszönjük, hogy úgy szeretsz minket, és úgy fogadsz bennünket, ahogy vagyunk. De ebből az állapotból meg akarsz változtatni, helyre akarsz állítani, ki akarsz emelni, el akarsz indítani egy új úton. Köszönjük, hogy mi is találkozhatunk itt veled, ahogyan a Samária asszony találkozott veled, és megváltozott az élete. Ezért a csodáért könyörülünk, Urunk. Ezt ad nekünk kegyelmedből. Szólíts meg minket ezzel a történettel, és akkor szívünkbe zárjuk azt, és munkálkodj életünkben bennünk átformáló szent lelkeddel, átformáló igével. Tégy olyanokká, amilyen még akarsz, hogy legyünk. Vegyünk az élő vizet, és fel az örök életet, a veled való közösséget, az üdvösséget. Jövünk az élet zajáról, lármájáról, rohanásunkból, magánunkból, hozzuk elrontott életünket, ahogyan ez a Samária asszony hozta. Te pontosan tudsz rólunk minden, a legapróbb részletekig. Ismered minden dolgunkat. Könyörülj rajtunk, és meg a szívünket. Világosítsd meg az elménket, és hát, hogy fogadni tudjuk a te élő ígéret, amely megváltoztat minket. Amen. Most foglaljuk helyet, és imádkozni fogunk. Hajtsuk meg fejünket és szívünket Isten színe előtt. Jöjjünk imádsággal elé, és ha van egy vágy, egy kívánság, mondjuk el Istennek. Az Úr nem hosszú imádságot vár tőlünk, nem is szép imádságot, hanem őszintén.
imádkozzunk őszintén Isten színe előtt. Akik a Szentlélek mindig kérem, hogy hangosan imádkozzon férfiak vagy nők közül. Amen. Köszönöm hálával, Úr Jézus Krisztus, hogy egykor Kalvárián voltál átmenendő, és ezen a héten szeretném néz keresztül. Köszönöm, Úr Jézus, hogy nem csak a samáriai asszonynak, hogy nekem is volt találkozásom veled. És te, aki ismerted jól az életemet, és ismered ma is, rávilágítottál bűneimre, feltetted azokat, lemetlezted, és ekkor önmagamra ismertem, felismertem, kárhozatra méltó elveszett bűnös életemet, és jöhettem a te lábaidhoz. Köszönöm, hogy ha bevallottam bűneimet, te megbocsájtottad, mitől felvitted bűneimet a keresztfára, meghaltál az én bűneimért, hogy én szabad legyek. Kérlek, Úr Jézus Krisztus, segíts meg, hogy naponta is jöjjek a kereszteléhez, megtisztuljak, hogy így szentül és igazán éljek a jelen való világban. Arra is kérlek, áldjál meg ezt minden hallgatót, akik csak lélekben is hozzá kiáltanak, érjünk meg a lelkünket, hogy hadd tudjunk megújulni, megtérni, hogy így dicsőíthetünk és magasztalhatunk téged. Kérlek téged, Úr Jézus Krisztus, a te nevedben és érdemedben hallgass meg bennünket. Amen. Amen.
Atyám, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Minden nap kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Mert tiéd az ország, a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Amen. Annak pedig, aki titeket a bűnből megőrizhet, és az ő dicsősége elé állíthat fethetetlenségben nagy örömmel. Az egyedül bölcs Istennek, ami megtartónak, dicsőség, nagyság, erő és hatalom, most és mindörökké. Amen. Borzási István, dr. Borzási István rekrész testvérünket, van is a gyülekezet pásztora, aki által az igét adtuk ma este. Nagy szeretettel köszönjük a beérkezett testvéreket, a többieket a baptista gyülekezetből. Köszönjük mindazokat, akik más gyülekezetből vannak közöttük, más helységből. És áldjuk Isten azért az ajándékért, amit ma este készített, amit számodra. Az egyik életünk volt eszembe,
miközben hallgattam az ige magyarázatot, és csodálatosan tanított, vezetett bennünket az ige, hogy azt mondja az egyik ének, hogy a bűnben kín van, és gyűlölet. Mi más minket öl. És ez volt Samáriában, és ez van mindenütt. A bűnben kín van, és oda-vissza ez öl. És a történetben olyan szépen Mózes Isten testvérek a zsige által megfogta a kezünket, hogy folytatódik az énekben, és az van, hogy a Krisztus kézen fog. És vezet. Világos utat. Krisztus soha nem úgy leplezve bennünket, de hogy mi szoktuk leleplezni egymást. Mi úgy leplezzük le a bűnt, meg egymást, hogy kiveszéljük, lerántjuk, megszégyenítjük, megalázzuk, földbe döngöljük, megsemmisítjük. Jézus soha nem írta. Úgy beszélt ezzel az asszonnyal a bűneiről, hogy senki más nem hallotta, csak mi mindenki. De hogy akkor Jézus kézen fogta, és vezette, bátorította, segítette. Nem hagyta magára, mint az orvosok kegyetlenül, felkoncolják a beteget, kinyitják, kivágják, aztán gyógyul meg. Kiszedjük belőled a daganatot. Kell azt marni, kezelni kell, goldozni kell, és Jézus ezt úgy elvégezte, ott akkor is, elvégzi ma is azokkal, akik megfogják a Jézus kezét, leülnek vele beszélgetni, engedik, hogy úgy előjöjjenek azok az életünkből, amik elválasztanak minket egymástól, és elválasztanak minket Istentől. Hát ezt érezhetjük a szolgálat alatt, és a Krisztus kézen fog, és vezet. És engedjük, hogy tovább is vezessen bennünk, egész hét folyamat. Az ő útján, világos úton, hogy elhangzott. Krisztus nagy követeikén járhassuk ebben a világban. Hallgatunk akkor a szót és a mikrofont az énekkar számára, szolgálatok további sorára, várjuk meg szeretettel, hangozzanak el, és bizonyságtétel szeretettel várjuk. Szépen az énekkel kérjük akkor szolgálni, azt követően Borzás Istváné Márta, Zsigmond Mártonné Tünde és Debre Mártonné Margit fognak követni. Mielőtt elkezdenék énekelni, sok szeretettel köszöntjük a gyülekezetet, és egy néhány szót szeretnék szólni, amit én megértettem a maga részére ma este. Mivel a titeket szólt, eszembe jutott egy másik történet, ugyancsak a János evangéliumából a következő részből, az 5-ből, amikor az Úr Jézus találkozik a Betesda találnál a emberrel, aki 38 éve volt beteg. És amikor az Úr Jézus megkérdezte, hogy akarsz-e meggyógyulni, azt felelte, hogy nincs ember. Az olvasott történetben is a másik arról, hogy nincs vége. Mind a kettő válik valamire vagy valakire, de nem volt neki semmi. Az egyiknek nem volt boldogsága, a másiknak nem volt egészsége. És úgy gondolom, hogy az Úr, maga Jézus Krisztus legjobban tudja, hogy mi az, ami ma este valamelyiknek nincs, vagy szükségünk van valamire. És Jézus Krisztus az egyedül az Isten fia, aki tud a bajunkon segíteni. Olyan jó, hogy mind a két történetben, mind a két ember rájött arra, hogy van valaki, aki tud rajtam segíteni. És ma este valamennyien rájöttünk arra, hogy Jézus Krisztus itt van, és tud rajtunk segíteni. Meg tudja adni, hogy nincs, ha netán boldogság vagy békesség hiányzik, azon tudja, hozzuk az Úr elé, és elmondhatjuk imádva. Ez is ez nincs meg nekem, vagy hiányzik. Segíts rajta. Az első ének, amit szeretnénk elénekelni,
már eljönnek közösen a gyülekezettel, de úgy gondolom, nincs semmi véletlenül. Talán a mondani valóját az úr még jobban a szívünkbe, a lelkünk akarja kötni, hogy vésődjön oda be a szívünk az elménkbe. Aki nékem megnyújtál, rejts magadra ütkőszál. Bárcsak nem nyilatkoznak, ma este úgy volt az Úr, ami szemünk előtt is, és soha nem éreztük szem előtt. Thank you.
Sánta György, a samáriai asszony. Samáriában tűz van. Ki lesz irgalmas neki? Samáriában bűn van. Egy asszony és 6 férfi. Sikárban fél sikár csak, lelket sikkasztva, rontva, szegény szak, rossz sakárban. Sikár az ország mondja. Lehet az ördögi már út is, Jákob útján. De Jézus ott némán ül. Elvett vándorútja. 6 óra. Jön az asszony, s az agy inomra kérdez, zsidó vagy, s nem haragszol. Nincs csak egy világnézet, ha ismernél, ne kérnél volna vizet, de élőt, melytől örökké élnél. És megköppen a kérdő. Sohasem szóljon még többé, sosem hallottam ilyet, így messze sose jönnék, az nékem hátrehívett. És megy már visszatérünk az asszony veder nélkül, és hírt visz félig érthető örömet, szinte végül. Samáriában tűz van. Belső, izgalmas, égi. Samáriában fűhaj, a harmadcseppesség. Víz, százszív, csodaritmus, ébredés, boldog ámmel. Ő a Krisztus, aki Sikárban átment. Utolsó hívás. Testvér, téged Isten azért alkotott, hogy hálaadással kezd minden napot. Hálát első szava Isten legyen, aki így szól hozzád ma is, gyermekem. Ne feledd el ki vagy, Isten gyermeke. Király mennyvonából, érted külfele. Megromlott világba, érted jött a Szent, aki bűnös kezed áldott fára be. Nézd a drága fát, a vérző, szomorú, te mondtál fejére tövis koszorút. Nem a te fejedbe vágott a tövis. Úgy szeretett téged, meghalt érted is. Gondolj kegyelmére minden új napon, hogy még éled, az csak égi irgatom. Nem várod, hogy rejárt lesújtott kezed. Ma is hív magához, megbocsájt neked. Vigyázz, rosszul ne dönts, mint már annyian, mert a döntésjoga a te szívedben van. Lehet, hogy utolsó hívás ez szerint. Jöjj, hisz fiával, atyád jött elé. Az eltitkolt bűn. Vétkeit rejtegeti, elméjében fel sem veti, hogy azokat Isten látja, nem gondol rá, hogy megbánja. Csalódik az ilyen lélek, nyilván lesz a rejtett vétek. Isten előtt, ha megjelent, részére nem lesz kegyelem. De aki a bűnt megvallja, megbánja és el is hagyja, irgalmat nyer, megszabadul, mert kegyelmes és jó az Úr. Amen. Egy újabb ének után Forzási Johanna és Debre Mártoni Erzsébet fog költeni mondani az ének szolgát.
tókénára vizet ittam, meríteni azt még ő sem tudta bőrös kötél nélkül, csak udvarokkal, s nem volt nála kisebb sokkal. Ő szól. Ki a vízből iszik, megint hamar megszorulózik, de nekem olyan vízem van nekem, hogy meg nem szorulózik sohasem, ki abból iszik. Sőt, bensejed, életvizének lesz húzgódni velem. Módon kiállt az asszony, jó uram, add nekem is az ilyen vizet, ha van. De jó lesz majd, a nap hevén nem kell, hogy a kútra járjak én. Megújhatok házam velem belül, váró ember szemek elől. A másodán együtt velem, elegysék férjedet el. A férjemet? Az asszony kérdés, azzal hozzáteszik keserű danccal. Férjem nincs. Nincsen? Hát igaz. 5 férjed volt, aki most van, nem az. Az asszony többenve tárt szemekét. Ki ezt, hogy tudja a titkait, az élete bűnét, sebét, mindazt, mi benne rút, sötét. Uram, kiállt, próféta vagy tehát, választ a kérdésedre adj hát. Mi ehelyen imádkozunk, az Istennek itt áldozunk. A zsidók hite szerint ellentem, nincs szent hely, csak Jeruzsálemben. Ó, mondd, kinek van igaza? A szívnek hol van igaza, melyet olyan nagyon eted? Ó, mondd, igazvallás melyik? Egy bűnös életterveit letenni hol lehet? Ó, hol lehet? Komoly, nagy válaszszó lesz óra. Asszony, eljött itt az óra, mikor ki imádkozni vágyik, sem Jeruzsálem templomáig nem kell, hogy menjen, és nem kell, hogy várjon, míg felérne a Garizim Szent hegyére, ahol Samária népe áldoz. Eljön az óra, s íme az most van. Mikor nem fényes templomokban szólhat csak Isten imádás, csak annyi kell, lélek és igazság, az egeket, hogy általhassák, és nem upasztálni az áldást. Az Isten lélek, és ő azt kívánja, hogy minden lélek kibőzőálljon, lélekben és igazságban legyen. Az asszony szól, ez akkor lesz, ugye? Mikor akit sokadunkra várunk, eljön a mi messiásunk. Minden jöjjön királya, ki a titkot mind megjelenti, fényét az éjszakába hinti, bűnös lelkünk életre menti, és lesz minden szívek gyógyulása. Tudom, a Krisztus, hogyha eljön, akkor eloszlik minden felhő, az igazságnak felhő. Az idegen szól, eljött, én vagyok. Jézus mentő szeretet. Szentű, bűvös kutyán, rákapott a túlforral, te a beteget kerestél, s jutalma várt a boldogot. Észreálló kötelez meg, Kírus és Sidon falvait, a szenvedők és betegek szabad királynak hallani. Hajszál beszél szent rejtésig, életük gyógyító balzsamát, mert testük, lelkük húsba kötve, sok éjszakát riasztott át. Ha megjelentél mentőszívvel, szüntettél bajt és bánatot, a mentő válkába tekintve, kiáltoztál, Jézus van ott. Jézus nekünk látszol. Tedd el iszonyú kínálni, irgalmas szíved szerelmével, bocsáss meg, vedd el bűneit. És Jézus szól, én azért jöttem, hogy keressem, ami elveszett. Tengeri bűntől szabadítsa, meggyógyítsa a betegét. Majd a beteg sokaság felé kihálta áldó két kezét, a meggyógyult boldog lélek áldotta a menny és föld Istenét. Újabb éneket hallgatunk meg, utána az Ákai Sándor énekar és Kulcsán Sándor énekar.
Mely tilkossa a darnak örömben,
A bűn az oka minden könnyek. Rabulhely, felhűt és tönkretett, lelkektől minden végig elvesz. A szent volt marad helyébe, ne engedd úrrá életedbe. Utáltad, vessed meg, küldötted, taposd, rúgjad és öldököljed. Írtsad ököddel és 10 kölnöddel, nagy diadalmas szent könyvvel. Minden lelki fegyverrel, karddal, zsoltár énekkel és főimából, felebaráti szeretettel, lobogólángú égi tűzzel, vigasztaló, gyógyító szóval, megbocsátó hírgalommal, buzgósággal, mely az égig hal, a hívével, mely új erőt ad, mentő kézzel, simogató szóval, könnyeket törlő, szent testvérszóval, hegyeket mozgató hiteddel, Krisztus vérének érdemével. Hogy ne legyen benned egy bűn sem, mely lelkedet pokolva döntse, mert a földön minden nyomornak, a pokoli örökös kínnak, melyben sok gyötör lélek legyül, a bűn az oka egyedül. Jézus és a samáriai nő. A nap hevében ment az asszony, szomjat oltó vízét rohant. Míg mások félrevonultan, a fák hűvös árnyékában megvárták a hűvös alkonyt, és akkor mentek a Jákob útjára. De a nő egyedül ment a nap hevében, hogy ne lássák az emberek. Hisz ő bűnös, parázna, lenézett, az emberektől megvetett. Csodálva, ámulva tekinti a felé közelgő idegen. Ki az? Mit akarhat? Amit felismeri egy zsidó férfi. Már is szembe találja vele magát, s hallja kérő, felszólító szavát. Asszony, adj innom! Meglepő a kérés. Hogyan teheti egy zsidó egy samáriaitól, hogy kérhet vizet? Hisz ellenzék van a két nép között. De beszédét folytatja Jézus. Isten ajándékát, és tudnád ki az, akivel beszélsz, úgy te kértél volna én tőlem vizet. Én kértem volna, Uram, hisz nincs mivel merítened, a kút pedig még. Hogyan adtál volna vedel nélkül, eszköz nélkül vizet? Igen, felelt a mester, mindaz, ki e víztől iszik, visszakér, hogy vissza kell, hogy térjen, szomjas lesz megint. De az a víz, mit én adok neki, örök életre buzgó húsfővé lesz, mely önledez, csurog szüntelen. A bűnös szívben felkér a vágy, oly víz után, amelynek ereje szomjat oltó nedve ödök. Ne kelljen bújdosva jönnie többé Jákob útjára a nap hevében. Valóban, milyen jó is lenne. Már ott is van a kérő szó. Uram, add nékem ezt a vizet, hogy ne kelljen többet ide járnom. Nem lehetetlen ez a kérés, de hívjalak férjed is. Jöjjetek mind a ketten, és adok vizet, élőt. De nincs férjem, felel a nő. Igaz, valóban nincs férjed, mert 5 férjed volt, s
a mostani nem az. Őszinte vagy, igazán mondtad. Az asszony megtalálta az élővizet. A bűnei meg lettek bocsátva, és megtalálták mások is a csodát, kik vágyódva mentek eléje. Az élő, örök útfő, Jézus Krisztus. Ma is itt van, szóba áll veled. Nem nézve bűnös, szennyes életet. Ha őszinte vagy, megbocsát neked. Adja irgalmát, kegyelmétre jár. Az örök életvizét nyújtsa, szeretettel rád árasztja. Nyújtsd ki hát kezed utána, s tiéd lesz az élet áldása. Amen. Az ének alatt fog egy énekelni. Ámen, valóban. Köszönjük szépen bennedben és csodálatos szolgálatot, amiben zárhatjuk is a mai estét, hogy az Úr tartsa meg az ő szent házában, vezesse minket tovább is az ő útjain, és munkálja bennünk azt a teljes gyógyulást, amit hiszem, hogy a Samáriai asszony is végigment, és Isten bennünket is szeretne végigvinni. A holnap esti alkalommal is nagy szeretettel hívunk mindenkit, akár gyülekezetünk tagjait, vagy baptistának testvéreinkkel, a Szilárd Sámsoni gyülekezetből érkeznek hozzánk, 130 000 kerekpásztor és a felnőtt énekkarok szolgálatában hallgatjuk majd az igét, amit szól hozzánk az Úr Jézus továbbra is. Nagy szeretettel hívok a
szombati alkalommal is mindenkit, és itt megadom meg az alkalmat a baptista testvéreink felé, hogy szombaton délelőtt 10 órától mondnánk Robert tart előadást, Én a presbitertárs címmel, itt a református templomban presbiteri tanácsosi csendes nap keretén belül, és akár a gyülekezet elől járunk, a baptista gyülekezetből, akár a tanácsosok vannak, politikai előjárók. Vagy nyitott az alkalom, nem csak tanácsosok és presbiterek lehetnek az alkalomnak, hanem a érdeklődők is. Többen kérdezték az irodalókat és máshonnan, hogy ők jöhetnek-e, nem csak szombaton tudnának jönni, és mondtam természetesen az eladásra el lehet jönni. Ha idejében szólnak a távoliak, messziről érkezők, akkor ebédet is tudunk számomra biztosítani, hogy egyben és közelben azok nem szükséges, de vendégeknek mindenképpen. Hát szeretettel hívjuk várunk szombaton, és azt bizonyára tudják, kedves testvéreim, vasárnap ott szolgálmolnáról, mert péntek este és szombaton este pedig megállunk. Hát minden alkalomra várjuk szeretettel mindenkit, aki az Úr közelében szeretne lenni, és együtt a testvérekkel ünnepelni az igét és hallgatni azt. Most akkor énekeljük a záróéneket, köszönjük szépen a szolgálatokat, amit közöttünk végeztek testvéreink, és várja meg tovább is, a baptista gyülekezetben új jó munkát, és az evangelizáció, ami történt. Végességesen. Testvéreink, záró énekeljük a 413. számot dicséreteket. Záró énekeljük a 413. számot dicséretet énekeljük, amely jó a bűnből átszabadult bűnszolgálatokhoz.